Na. Élő az adás. Halihó. Szotyiló. Csajranikám. Ez nem YouTube komment szekció. Rögtön megy a first. Azt mondom, hogy ennyi év után is még nagyon sok helyen látni, bazd meg embereknek az az összes öröme, hogy egy poszt alatt beírja, hogy ha, ennyi volt az első komment. Hú de jó. Meg első. Első vagy első? Első? Hogy ezt valahogy nem tudtuk, bazd meg ilyen... Mikor ez? 2014-15 talán, vagy annyira még nem, talán 17-18 környék, hogy ezt nem tudom hol jött be ennyire, de nem tudtuk otthagyni sajnos. Nem értem miért. Na látod, az mondjuk komolyabb az meg, hogyha egy videónál tehát mondjuk felraknak YouTube-ra egy videót, és még be tudod írni, hogy utolsó, mielőtt letörlik. Mielőtt bannolják az egészet. Jó, meg kell jelenni mi. Na, itten vagyunk, halihó. Üdvözlehelletem mindenkinek! Itt Fatman jelentkezik megint csak itt a csodálatos AC Odyssey-be, görög honba fogjuk baszni az eget. Meg mindenkit, aki szembe jön, úgyhogy nagyon eseménydús és élménydús lesz, jó lesz. Folytatjuk, ahol tegnap abba hagytam. Nagy szeretetekkel. Nem is tudom melyik faluba várol. Athénba mentünk, azt hiszem, Athénba kellett menni, baszni a népet. Igen, valahol ott álltunk meg. Úgyhogy az lesz. Ma is terítéken, népírtás és hasonló finomságok. Remélem a hang az jó így egyébként, nem is tudom milyen távolságra kéne most meg hova rakni. Remélem jó hallani mindent. Főleg majd elkezdek kiabálni, azt főleg. Úgyhogy remélem minden fasza, minden jó, a zöld háttér megint elküldött a faszba, úgyhogy király. De leszarom. Úgyhogy akkor folytassuk is tovább. A Welcome to Athens, valami izé. Küldetésvel. Völ, től, ből, osszátok be magatoknak. Hangeszköz. Nagyon jó. Most már hallom a távoltüzet, hogy világít. Igen, ezt jól megmondtam. Hallom, hogy világít. Profizmus. Na szóval. Töcsébe, pazd meg. Töcsébe. A balra gombbal lehet arrow type-ot választani? Ne basszál fő. Úgy gondolom még nem lehet. Csak úgy arrow type-ot választani, vagy ilyesmi. The Wolf of Sparta. The Wolf. Érted? The Wolf. Wolf, bazd meg. Wolf. The Wolf. Úgy kell, fát kell gyűjteni, azt tudom, kurva sok fa kell. Meg obsidian glass. Tehát az erdőbe kéne egyébként járkálni ezerrel és gyűjteni minden szart, amit találok. De hát na. Na, már mindjárt betűt. Már jó lesz. Hát ezt a Spartan Rage-t, ezt már láttam egy párszor. Loot o'clock. Mindent is kilútolok, bazd meg, amit látok tehát. Igen, itt voltunk a Kovács Jóskánál. Utoljára. Reach Attica. Hát Attikába vagyok, mert hogy ide már eljöttünk egyszer, de hogy arra kell menni a viewpointhoz, vagy mi az, ahova kell menni.
Úgyhogy... Paci! Sanyikám! Szevasz, Sanyikám. Nem fobos, Sanyi. Ne beszélj vadarságot. Bocs. Kár, hogy nem lehet egyébként szimplán ugrani egyébként a lóval. Csak úgy. Baszod anyád. Yeah. Bocs. Kimész a ló elét egy gyökér. Got to be careful not to get spotted. Én arra jövök, amerre akarok. Szopjatok le. Te is. Ez igaz a sebesség szabályozása. Faluba. Azért gondolom, hogy ne üss el valakit. De hát bazd meg, érted, egyenesen megyek, azt akkor is bejön elém. Látod? Ha akarom, el se tudom ütni. Csak hogy szimplán ott marad előttem, hogy rohadjon meg. Ne basszál, hogy itt egy kibaszott várfal. Ó, hogy bassz. Ne, jó, nem. Annyira nem zár el mindent. Baszod anyád. Ugorj már át, hát nem annyira nagy. Baszod anyád. Ahol most szopadsz. Faszom beleverem, bazd meg, hát egy helyen lehet kimenni a kibaszott városból. Szopjatok le. Hui! Ah, kurva anyárat. Sanyi, gyere ki. Nem tettem, menjen a faszomba. Baszod, Sanyi? Hát beszarok. És ott marad, geci, érted? Na, végre. Gyere ide. Faszomba. Menjünk fel, úgy. Megye már! Bazd magad oldalra. Szóval ő bazd meg. Bátya el volt itt magának. Na, hui, pacs. Yes. Könnyebb volt így, mint oda hajózni. Itt rázod magad, lóval jöttél, bazd meg. Apád faszát. Fog megint oda lovagolni, baszadék. Ide visszajövünk megint. Újra végigvágom kibaszott töltőképernyőt és jó lesz. Na, betöltesz már, bazd meg.
Hui! Ne az aszfaltra, ne az aszfaltra, ez az. Jó, bazd meg, tényleg itt nem hallom a hangomat. Oda kell menni, igen. Hui! Kurva jó! Monument of Hippolytos, vagy nem tudja. Na szóval. Sanyi! Ez az. Egyes ló ez. Ja, arra fele kell menni. Nem follow road. Nem kell a follow road. Baszt. Most stoppadsz. Azért. Vigyázzatok, köcsögök! Azért. Menj innen! Vigyázz! Dudáljak, vagy mi a faszom? Tút! Köcsög! Felmegyek a lépcsőn a lóval. Ez ilyen terepjáró. És újra ide. The Spartans may draw near to our walls, but we must come together now for the glory of Athens. Glory for you! Friends, please! Just because the Spartans are near our walls does not mean we can act like them! A good crop! Shame the Spartans burned the fields where it grew! The Parthenon is glorious, Pericles, but at what cost? How many triremes could we have built instead? We must not become divided! We are divided, and the Spartans are winning! Hogy ütik egymást az a kurva anyádat! Oh, good. You came. Things are worse than I feared. Cleon has turned the mob. We have to hurry. Where? Harry. To Pericles. Azt hittem bazzeg, ezekkel meg kell harcolni itt hirtelen. Stay back. He's no threat to Lepofáz. Pericles. I assure you. Ah, Herodotus. It's Stop. fine. Let them through. It's good to see you again, Pericles. And you as well. Az nem tudom milyen I üdvözlés only volt, wish it tetszik. were under better circumstances. And who's this? Alexios. Welcome, Alexios. And what did you think of your first taste of Athens? Szar! Jobb, ha nem mondunk semmit, nem? Ha mindekettel valami igazatok volt, igen. Meg a... Jó voltál, azért ne bassza meg a lóhát. Inkább nem mondok Nothing semmit. to say? Others would do well to realize silence is as much of an answer as anything else. A crowd will seize the very first easy answer that comes its way, like a hungry dog on a bone. Pericles, we've come to... We must choose our moment wisely and speak our words more privately. Fine. We've come to you on urgent business. As does everybody. Ja, I de hát have nekünk told célunk is van, Alexios bazd meg. you'd invite him to your symposium. You'd ask me to exclude every Athenian and invite an outsider instead. You heard the crowd. They don't need another reason to hate me. If he's working for you, maybe the prying eyes will see him as a servant. I'm no one's servant. Alexios, Nem, mert this szolga, is bazd meg. Athens. If you want something, sometimes you have to play a role. And Isten, what milyen rólt exactly játszottál? is it that you want?
We're all after something. Even you. You're better at reading others than you let on. Ha! Just tell me what to do. Ennyi, bazd meg. First, check on my colleague, Mediojos. He was meant to meet me today, and it's not like him to miss an appointment. Na, Done. bassza. My friend, Phidias, needs to be taken out of Athens as soon as possible. Anything else? Yes. There's an ostracism vote taking place that could use your influence. Metiochos. You said he was your colleague? A politician and ally. He's one of my most loyal Jó, friends. segítünk neki. Mit csinált Phidias? The famous sculptor? What did he do exactly? He stands accused of multiple offenses and is awaiting trial. You'll find him under close guard at his workshop. Jó. Ostracism? Exile is a term you may be more familiar with. Here in Athens, we vote between two people to decide who should leave. It's between the sophist, Anaxagoras, and another man, on trial for impiety. My contact near the Agora will give you the details. Fasza. I'll do it. I'll De most expect adott you bazd meg to 3 use mellékületet, discretion. és kurva jó. That went well. It isn't exactly an invitation, but the promise of one is just as good. Although I'm sure he'll still ask Aspasia if it's okay. So long as it comes. Bekaptam cipellőt, bazd meg. Atika sandál. Kinek fúrta egy pofáját? Köcsög gyerek. Mit fúrt itt a pofád? Faszopó. Vered itt a nyálat. Hopp, ott valakinél van küldetés. Boci, hello. Állj mög! Fasz van. Here, friend. I Kérlek, saw you talking köcsög. to my associate, Pericles. From what I saw, you weren't doing much associating. That's just politics. That's Pericles just is a politics. good man, a fine man, just not the right man. That's not what I heard. From whose lips? His? Ó, kurvára azt kéne mondani egyébként, hogy minden politikus hazug geci, ami... De lehet, hogy inkább az emberek választották meg. He was elected. Athens is the seat of democracy. Oh, it is. It's just that the wrong man is sitting in that seat. Did you actually need something? Or did you just want to educate me on the finer points of democracy? Pericles is holding parties for the rich and powerful while we're under siege. What I want is for my people to reclaim control. You could help me. Na bazd meg. My services don't come cheap. I understand the wills of commerce and the needs of the people. I will pay you handsomely for your services. Na így már jobban hangzik. And how do you want me to help? Help Athens, not me. The Spartans howl outside our city walls. Create chaos among their ranks. Ja, most itt járkálok különböző helyeken, és akkor most mindenkit baszogatok. Fasza. Will you take my commission and show the Spartans we are not defeated yet? I have no problem killing Spartans. Good. Kill their commander Nabis, destroy their supplies, and return to me with proof of your exploits. Show them that we have teeth too. I'll get it done. Jó, bazd meg mindkét oldalba beszállok, így csak győztesen tudok jönni. Na, szóval. Baszod anyád. Igen, erre még egy darab nincsen. Ezt gyengék vagyunk még. Ja, ez másik dolog. Az odébb van. Jó.
Igen, kaptunk új pipellőt. Nagyon jó. Elcsalt mellettünk egy... Hű, a kurva anyja, de jó, csak elsétált, impotent. Impotens Chávez elcsalt mellettünk, jó van. Whee! Ha kurva anyját, a Spike. Rárgom az ajtót. What? Mire kurva anyjába jutok be oda? Ja, így. A kurva! Passza meg a kurva anyját. Jó, ennyi. Faszt kerestek itt kígyók, baszod. Blessed be the God that sent you here. I'd have been eaten alive if it weren't for you. I don't think they'd eat you. But they would have certainly killed me. So thank you. Szívesen. My life-saving services aren't free. Of course. Pericles sent me. He was worried about you. Do you often get tied up and surrounded by snakes? How can you joke about this? Thugs broke into my home, dragged me here, tied me up and surrounded me with these hideous creatures. They must be stopped. The snakes? The thugs! Ja, jó, van more. Why would anyone do this? Politicians are easy targets in these troubled times. When they tied me up, they said I was a snake. That I should die by my own kind. Kezdj, mi óra van a csávónak. Did you recognize the people who did this? Pericles asked me to go down to the fishing district and talk with the poor and sick, to give them hope. That's how I recognized their voices. Oh yes. They threw rotten food and yelled insults at me. These thugs disguised their faces, but their voices and the stench of fish were unmistakable. Aha. Where should I look? I couldn't see their faces, but I recognized their voices from one of the districts I visited. They're regulars at Cleon's rallies. They live in the flooded part of the city, near the wall. I'll track them down, Metiojos. Don't worry. Tensions are high right now. At this rate, we'll tear each other apart within the city before the Spartans can breach the walls. Most le kell menni a halak közé. És baszni a népet. Ne oda menjél fel, ne oda menjél fel. Na, házhoz viszük a faszt. Az hogy ez? Ez mi a fasz? Ja, ez valami játékos által baszott szumó. The part of Athens I doubt Pericles is proud to talk about. There has to be a clue around here somewhere. Bászod anyádat! Snakes. Like the ones that were meant to kill Metiojos. Ennyi kígyót, he. Ja, akkor ez nagyon kígyó. It looks like the thugs who attacked Metiojos weren't the masterminds behind this plot. Le lettek fizetve.
Főnökért bármit. Mi? A kurva anyátok. Snake bites. And someone hid the body. Though I have a feeling this death was an accident. This must be the house of Metiochos' attackers. But the letter proves they're just tools in someone else's plan. Whose? What the fuck are you doing sniffing around my house? You attacked Metiochos. I found the snakes, the letter from your friend, and a body. All here. Ah, Boraktis. We all knew the risks. Change don't happen without a bit of blood being spilled. Why kill Metiochos with snakes? We're prisoners in our own city. Because of Pericles and his crooked friends. The snake dealer told us it's time to send a message. Time they suffered. You can't take the law into your own hands. Now I need to decide what to do with you. Cleon says it's time we took the city back from the elite. Time to fight. Don't matter what you do to us. There will be others who follow our lead. I know someone gave you those snakes. They used you to do their dirty work. I want to know who. He's a real hero of Athens. No puppet of Pericles is going to stop him. És ki volta? Don't be someone's puppet. Tell me where the snake dealer is. All right, all right. He's got a camp Na, just király, nem outside kell the megölni walls. őket. Sells his snakes from there. Megöljem őket, vagy ne? Hát ezek meg hát fel lettek bérelve, lófaszok ezek. It's not too late to make a difference, but we have to work together. Maybe you're right. You didn't have to show us mercy. But where do we start? Start here. This district is your home. Ignore the politicians and concentrate on where you can make change. Thank you. We will try. Na, ennyi. Nem kell állandóan megölni mindenkit, viszont most meg fogok ölni valakit ezerrel, tehát... Nem kell mindig, de néha jól esik. Bocs. Nyugodj el, baszod. Szavasz, buzi gyerek. Felnyök, bazd meg. Kill the snake dealer. Kígyós Jóska. Mi a fasz? Ennyi kígyó, bazd meg. Don't come any closer. Ide látom a kígyót, bazd meg, érted? Kurva anyára! You'll feel the sting of my venom. Pá! Pá! A kurva anyádat. Meg kellett ezzel. Pá! Hú, mit kapott a rigó? Hű! Köcsög! A kurva anyját. De mi? Nagyon basz. Ja, megpusztulok, bazd meg a méregtől. Pász faszát.
Ez baszod anyádat, hát de nyomtam a védekezést. Nyomtam a kibaszott védekezést, hogy basszam meg ezt a mérgező köcsögöt. Kurva anyját. Nem baj, leszopatom. Szétbaszom a fejét. Fogok egy kígyót, az belnyomom a seggébe. Amúgy jó is, hogy mondja a játék egyébként. Inventorimba körbenézek és diszmentelőlök mindent, ami nem kell. Hát ezt mondjuk pont nem tudom, kurva anyárat. Ó, ezt lehet geci, de ezt nem. A rare-t nem lehet nem lehet. Kurva anyárat. Érted? A rare-t nem lehet, bazd meg. De az epiket, vagy mi az igen, az epiket, meg ilyesmit, azt lehet. Ezt a fasságot, bazd meg. Itt van ez, de azt lehet. Ennyire random, bazd meg, hogy mit lehet és mit nem. Na mindegy. Tényleg most már 2 weaponöm van, baszod. Nézzük ezt. A kurva! Ne érjen bele a faszomat! Na? Hát kurva anyádat, komolyan mondom már. Mikor nyomjam azt a szájba baszott védekezést? Mondd el, bazd meg a nyárat, mondd el. Mikor nyomjam, geci, megnyomom a védekezést, bazd meg, hogy perizzen. És le se szarja, ugyanúgy megbök, mert egy mocskos geci, azért bazd meg. Nem érdekli. Hát mikor nyomjam azt a szájba baszott gombot, he? Ha meg túl sokáig nyomom, akkor így abba hagyja. Ja, se nem akarok védekezni, minek? Elfárad a kezem. Faszom beleverem, bazd meg. Ha abban a pillanatban nyomom, amikor támad, az is szar. Ha előtte már túl hamar nyomom, az is szar. A faszom beleverem. És újra. Mert egy fasz azért, bazd meg. There'll be trouble if I'm spotted here. Szarok a trouble-ödre. Kurva anyádat. Hogy nem lehet, bazd meg, stealthbe, érted? A buzi kurva kígyója miatt. Nem érgezzél, faszom öccse. You'll feel the sting of my venom. Szobd le a venomodat. Fuck!
Nem, tehát nem le... De bazd meg a dodge is, geci, a dodge dísznek van a kibaszott játékba benne. Mert hogy nem csinálja, amit kell, az kurva élet. Hát de bazd meg! A piros geci támadása, de azt, hogy pusztulnál bele az apád faszába. Én is tudok lövöldözni, faszom öccse. Kurva! Na végre! Sikerült ennek a szarnak. Hát és bazd meg akkor is. Azt, hogy szétbaszom a fejedet, azt próbálom. És bazd meg, és eltalál! Bazd meg, és eltalál, geci! Dodge közben eltalál, mert leszarja, érted? Mert leszarja! Hát a faszom beleverem már, komolyan. Kibaszott dodge közben, érted? Piros támadással, nesze, bazd meg, nesze, vagy mérgezek, vagy pizé. Kivételetlen támadás, kurva anyját megbassza. Azt. Tök jó, annyit sebezek rajta, bazd, mint egy lágy nyári szellő. Kurva anyját. És az összes kurva kígyót kilövöm a gecibe. Let's hope no one notices me here. Ó, hogy basszam meg. Ott is van egy kígyó. Hát itt mögötte nincsen. Rögtön mögötte. Ott van az. Na. Te mikor kerültél oda, rohadjál meg? Verjen bele a faszomat ebbe a köcsökbe. Most hova lett? Na most feküdjél vissza a helyedre, az basszad meg anyádat. Ne keresgélj már, ülj már le a faszba! Geci, nem érted? És azért se! A kurva anyádat, az! Na, nyom azt a fasz gombot! Szódjál meg! Faszomba már!
Nyergesz, bazd meg. Nem lövődöző, fasztorlasz. Hát, de bazd meg. Geci. Akkor is. Itt is kígyó van, bazd meg. You can't stop me. Your luck run out. Megnyomtam a dodge-ot. Nyomtam hosszan a dodge-ot, hogy guruljon a tetves kurva anyjába. És nem ez a baj, bazd meg, hanem hogy 3 hetet kell várni erre a kibaszott betöltésre. Mit? Minden centit betöltöttél már 60-szor. A faszon beleverem, bazd meg. Hát ezt a fost. Ezt geci, ezt kell jönni csinálni, bazd meg. És ezzel kell baszni az időd. Ezzel a nyomorult faszopóval, érted? Akit bazd meg úgy kéne torkon szúrni azzal a kibaszott késsel hátulról, ahogy lehet. De nem bazd meg, nem, mert nekem le kell lőni 3 kibaszott kígyót, és még így sem tudok bodalopózni a segélyhez, hogy pusztuljon keresztbe. They'll be on high alert here. Hát fasza lesz. Baszod a kurva anyádat. Ne is geci, kígyó. Ezt is megölöm itt, ahol van. Na, gyere vissza, faszom öccse. Hova mentél már? Szedd már össze, bazd meg. You'll feel the sting of my venom. Kurva anyád. I'll end you, Mistio. Pük! Azt hittem... Hát geci! És akkor is, érted? És akkor is, bazd meg. Kurva anyádat. You can't stop me. Get back here. Bazd meg anyád, nem is oda vágott. Yes? Bazd meg egy ütés, érted? Ennyit tudok. Egy ütést tudok belerakni. Faszom. Trying to fight? How cute! What are you trying to prove? Is Yes! should keep friends of Pericles safe.
Rohadt kurva anyádat, azt! Na. Poisoner's Dagger. Kurva jó. Mit tud? Gondolom poisonöl. Plusz 8 poison damage. Hát elég gyér. Már nem rossz bú. De majd jó lesz, hogyha megvan a 17-es szint. Az biztos. Riporto Meteohoz. Nem tudom minek a ló egyébként, oda be se fog tudni menni csak úgy. Na, menjél Sanyi, menjél. Na. Ella! Ella! Bazd meg. Mindig elfelejtem, hogy nem lehet. Érted, ott a kibaszott bejárati ajtó. Nem, geci, én az erkélyen megyek. Cső, megjöttem. Looks like your situation's improved since we last met. The danger has passed for now. But while those monsters are out there, no one is safe. A group of fishermen tied you up. They were being used by a snake dealer working for enemies of Athens. What did you do with them? I showed them the error of their ways and sent them on their way. They won't be bothering you again. I'm glad no blood was shed. But how do you know they won't return? I made it very clear that doing anything stupid would make me angry. Well, that must have been a terrifying experience for them. Thank you for your help, Mistios. I'll be sure to mention this to Pericles. Büdös kígyós köcsög. Jók vettek. Hát azon most közelebb. Sanyi? Merre vagy? Hát nem itt, bazd meg. Gyere, Sanyikám. Nagyon jó. Na. Baszod. A szopat. Ó, hogy verjen bele a faszomat, bazd meg, hogy nem lehet csak úgy. Hogy jutok be oda? Ja, itt.
Innen csilingelt valami, nem? Vagy fent van? Ja, fent, bazd meg. Most megmondom, mi történt. Leesett a létra. És nem tud lejönni. Ja, vagy innen fel tudtam volna jönni. Nem mindegy. Bocs. Sorry about that. Balfasz. How did you get past the guard? No one gets past the guard. Relax. Pericles sent me. Praise Athena. I knew he'd send help. I was worried they sent someone after me. He sent me to get you out of Athens. So he knows about the plot. You mean the trial? From what I've seen, you don't stand a chance. The people love me. I am the Phidias. But there are others. Look. Valaki meg akarja toszni. Malaka. It isn't a trial Pericles is saving you from. These are instructions to murder you. Who wrote this? I don't know who to trust. I'm just an artist. I just wanted Nem to valaki a Please, kultisták what közül am volt I to megbízva do? azzal, hogy Phidiast megölje? You need to pull yourself together. You're Azt hiszem, on az volt. trial. The people are against you. And now I find that the cult want to kill you. I said pull yourself together. Yes, Na of szarjál be. course. Cleon said you're wasting the people's like me. If he had his way, he'd serve them your head. Cleon mentioned me? That's going to hurt Pericles. First impiety, now theft. After all we've done for this city. You and Pericles seem close. For Pericles and me, it started with our love of Athens. Our differences push us to greatness. That is true friendship. All right, we need to go. Do you have any idea where I can take you? El innen, bazd meg. South of Athens, there's an island called Seriphos. My friend Theras lives there. When I discovered the plot against me, I sent word to him. If anyone can help us, he can. Good. Any clues he has of the cultist identities, I want them. Yes, anything. A guard. I'll distract them while you sneak out. Meet me tonight to set sail for Seriphos. Don't show your face until you see me at the docks. I understand. You didn't really think I'd let you come and go as you please, did you? Now, where are you? Mondta, hogy meg lehet őket ölni. De át lehet ugrálni. Végül is ki tudok menni valahol máshol is, de így viccesebb. Mit csinálsz? Nice. Igen. Bazd meg, csak vinni lehet. De várj, arra ki lehet menni, akkor jó. Sziasztok! Nem én voltam. Szopjátok le. Sanyi, gyere ide. Haladjál, Sanyikám. Türüdöp, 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 türüdöp. Szasztok csirekek. Bocs. A lóról lopok, bazd meg, érted? A lóról. Elbasztam egy pujját szerintem.
ott bizony van egy viewpoint, ami nekem kell. Ugyanis ha az megvan, akkor még 8-at kell. És akkor jobb lesz izé. Sos. Na, felfele, úgyhogy. Megyé. Hát, bocsaténa. Megy a sos. Körbenézünk, minden fasza. Hui! Mi ma messzebbre lát a madár. Hát az 100 métert lefutom, szorok bele. Főleg, hogy itt nem tudtam volna lóval jönni. Bazd meg, nem itt akartam leugrani, itt a gyökér, mindegy. Oh, fuck. Ide kell jönni. If I meditate, maybe Phidias will be here when I'm done. Jó, tököm se fogja megvárni az estét, bazd meg. Good. You made it. I was beginning to worry. I told you I'd get you out of Athens. So you did. Can your friend be trusted? Theras and I have been friends for a long time. I just sent word telling him where to meet us. Annyira érzem, ide fog jönni valaki, és azért Wasting time megöljön. will only get us into trouble. Let's head to Serifos while we still can. Küldtem egy levelet, rajta a csávónak a neve, hogy Phidias, bazd meg. Küldtem neki egy levelet, hogy izé, hogy megyek hozzá és menekülök. 3000 méter, hogy szopjál le. Get in position to sail! Welcome back, Commander. Baszod. Ó, what a faszom, hát mennyi bazd meg kibaszott harbor, komolyan mondom. I see salvage. I've left places I've called home. Ship oars! Ready oars! Padlógáz, abban a pillanatban. Szopjál le. Sails up now! Let's move! Iron tight! Annyira ragasztom neki ezekhez a kibaszott hajózós részekhez, geci. Nem tudom miért. Soha nem ettől jó érdekes, meg jó, hogy AC. De hát bazd meg, nem is a Black Flag, talán a Black Flag óta, vagy a harmadik rész óta, vagy hogy? Szerintem a Black Flag óta megy ez, hogy
Mi kurva jó. See that volcano? It's pretty hard to miss. Some say there is an entrance to the underworld at the bottom. And what? You enter by diving in it? That's the spirit. A brave Arcadian I once knew had the same idea. And what happened? The heat of the flames turned him to ashes before he made it happen. Yes, Vajon mi történt vele, ez meg? Érted, beugrott egy kibaszott vulkánba. You don't have to do that. Do what? Fill the silence. Oh, I wasn't trying to do that at all. I simply don't find myself traveling the seas very often. It can be freeing. Yes, freeing seems to be an accurate word. Although I've begun to feel a bit sick. Lean over the side if you need to. Otherwise, you're cleaning it up. Is your stomach turning as much as mine is? You'll get used to it. We'll reach Serifos before long. Increase speed! Nem, ennyi a max. Commander away. You're released until further orders. Mi van itt? Itt is van bounty, baszod. Meg ilyenek. Biztos, leszarom. Ó, de mi a faszért nem lehet közelebb menni ahhoz a kurva anyja. Most mi a kurva anyja van? Nem ide kell jönni, mi? Kibaszottul a másik oldalára kell menni, bazd meg, érted? Head for open water. We're at maximum speed. We are going as fast as we can, Commander. Igen, és itt már ki is lehet kötni. Yeah! Bazd meg. More speed. Nem vettél észre, mert valamit a seggedbe dugok. We are at full speed, Commander. Mi a faszomért nem lehet kikötni a kibaszott hajóval? Amiatt az egy köcsög miatt? Forward. Reduce speed. I need archers. Megvárom, bazd meg, megvárom. Takarodj már innen a tetves kurva anyádba! Na végre. Lehet már dokkolni, baszod? Na végre, bazd meg, sikerül. Ezt a fasságot érted? Akkor legalább megtámadna, vagy valami. Agyfaszt kapok. It's good to see you alive and well, Phidias. And you, Szevasz, Theros. Szérász. As you can see, I didn't get here alone. Ah, yes. The kind and thoughtful hero you mentioned in your letter. I'm glad I could get him out alive. And for that heroism, I found some information on a man named Brisson who's plotting Phidias' early demise. Hopefully you can make something of this clue. Na, hát ha még kultista klub. Please give Pericles my thanks and my farewell. And be careful. I still believe many in Athens are in danger.
Valamit mutatott, nem? Mindegy. Baszod. Nem baj. Majd az íjat fejlesztjük. Csináltam még egy viewpointot ide, nem? Ja, ott lent. Baszod? Gyors fast travel. Várni a 6 napos betöltést. Közben itt olvasom azokat a hinteket, meg ilyeneket, tök poén. Na, veled itt mi van? Mit kell segíteni? Bazd meg, minden szart be kell tölteni. If you're as good a fighter as I've heard. You've heard of me? Don't let it go to your head. I hear about everything that happens in this city, Mystios. With flattery like that, how could I possibly turn you down? I'm not trying to flatter you. I'm trying to hire you. I need some Spartan military targets removed. Még meglepetés. I think you may have the wrong idea about me. General, Demosthenes. I'm not a murderer, if that's what you expected. I expected you as someone who wants to get paid. Was I wrong? No, not completely. Fine. What do you want? De ez annyira jó, hogy rákattintok egy válaszra, és nem az a válasz, bazd, hanem teljesen más. Get into their forts and remove the commanders in charge. Jaj, geci, ez adja bazd meg a izéket. Szokásos You need to szarokat. bring me the sailors of the commanders you kill as proof. You'll be amply rewarded. Those don't seem like standard Athenian tactics. They're not. But it will work, and that's what matters. We've already lost too many Athenians to those savages using traditional warfare. The other generals disagree, but I refuse to let them destroy our chances. What do they want to do? They want honorable face-to-face warfare, pitting our forces directly against the Spartans. We're not going to win a contest of strength against those brutes. We need to outthink them. So, will you kill the commanders? Valamikor biztos. All right, I'll take the job. Good. I might not have approval to deploy our men to do this, but I'm not about to let that stop me. You've told me enough. I'll get your seals for you, General. Jó, az innen fájni fog, mi? Baszod. Pont a tálkára rá. Nem
nem kéne a tűzbe. Úgy meg be a gödörbe. Muszáj bazdmeg, mert lóval itt nem tudok közlekedni sehol, tehát itt kibaszott hegyes kurva anyja. Dimben dombos faszomon. Meg kell a testmozgás, néha futni is kell. Új, bazd. Rá talpalok a tűzre. Szokásos töltés, bazd meg. Baszom. You must be the one Pericles sent. I am. Damn. He said there is an ostracism vote, but didn't tell me what I'm here to do. Of course he didn't. That's what I'm for. Király. If someone is exiled, can they return? If they do, they'll be punished. Fasza. What does someone have to do to be ostracized? Anyone seen as a threat to the city or the people is enough. And then it is up to the vote. Some have been ostracized for simply being more disliked than the person they're up against. What's my role in this? The votes have already been cast. We don't have long before they're counted. Take the ostraka in this bag and exchange them with the ones currently under guard. You want me to rig the ostracism? Pericles does. And he has his reasons, I'm sure. Bring me the bag you took from the room. Kurva, jó, átbasszuk a szavazást. No one will see me go in. Biztos, hogy ez nem Magyarország egyébként? Én hasonló. Nagyon hasonlít az itthoni folyamához a dolgoknak itt, vagy hogy mondjam. Aha, itt engem nem fognak szeretni. Azzal nem is ide tartozik, baszod. Jó, az a madár, bazd meg. Ezeket nem is mutatta itt. Püff! Rám ne gyulladjon, rám ne gyulladjon, rám ne gyulladjon. Jó, itt lehet, hogy pick up torch. Lehet, bazd meg. Végre elaludt. Kifogyott a benya belőle.
Baszod. Hát, belőle instant hamvasztás lett. Sorry. Bazd meg. There's definitely something there. Maybe just a shadow. Az. Ez megvan. Nagyon jó. Mindent kilopok, baszod. Helmet of Ares. Az igen, bazd meg. Ja, itt lent vannak. Aha. Jó, war supply megvan. Mondjuk előtte még kiraboltam, de az más téma. Jó. Ez is megvan. Lassan nem sok ember maradt itt harcolni. Wonder how big he's gotten now. Na, miért nem tudom ledöfni? Faszom. Úgyse figyelnek mondjuk. Egy ládikó még. Jehe! Szarkés. Faszom. That should do it. I should let Pericles' contact know. Most már csak megölöm ezt a két faszt itt. Jar of honey. Hát az kurva jó. You're dead.
Nagyon jó. Pák! Bele. Nem, nincsen. Egyre jobb izéket. Íjakat kapunk, bazd meg. És hát tényleg gyűjteni kell a cuccokat, felfejleszteni a izét, ezt a szart. Ami most van. Ez túl király. Meg vagyok. Elbasztuk a szavazást. Le lett csalva. Haha. Mondom, tiszta Magyarország, az meg. Annyira jobb a környezet, de mindegy. Több a napsütés, meg a kő. It's done. You work quickly. What are you going to do with them? Dump them in a well. Ah, it looks like the official has arrived. I apologize for the delay. There was evidence someone attempted to tamper with the votes. Don't worry. The Ostraka are all accounted for. The votes were counted, and Anaxagoras is to be ostracized. Na bazd meg. Most, akkor... Be slow to fall into friendship, but once you do, continue firm and constant. It will be more difficult for me now that Anaxagoras must leave Athens. We were quite close, although he and Pericles were much closer. It's strange, Pericles wasn't here today to defend him. Más dolga volt. Who are you? Ask anyone and they'll tell you Socrates. But a name gives you nothing. Our actions determine who we are, and every action has its pleasures and its price. With that said, then, who do you claim to be? My name is Alexios. And still, I don't feel I know you. Perhaps I can find out who you are a different way. You want to know me? Knowledge is the one good in this world. Surely you agree? Persze. I can't be paid in knowledge. Ah, then you are driven by the desire for wealth. Drachmi is the one thing people need. Many believe they need more than they actually do. And others have to risk everything just to survive. You are clearly someone who would do whatever you feel is necessary. Perhaps for drachmi, or maybe to further a personal goal. That describes a lot of te egy mercenary vagy. I suppose I'm curious why you did it. How could I not be when you're the reason my friend is being forced to leave the only home he's ever known? I think you have the wrong person. You are claiming that you're the wrong person? Life's one true happiness is knowing yourself. Even if I did know who rigged the ostracism vote, I wouldn't tell you. And yet, I never said anyone rigged anything. Socrates, there you are. Here I am. You're late. Bazd meg, annyira idegesítő, I geci. wish to see Anaxagoras' fate, and so I have. Tell them I'm on my way. Mit lehet volna máshogy csinálni, hogyha nem ölünk meg senkit, csak szimplán belopózunk és kicseréljük, vagy mi? Vagy ha az utolsó kettőt nem öljük meg? Kíváncsi lennék. Hogy lett rajtam két Bounty Hunter, bazd meg? Hopp! 17-es szint, hello, szia! Közeledik egy
Bounty Hunter. Nem, ez kell nekem. Abilitio. Ugyanis volt valami, ezt akartam. Igen. Ez a nagy nyilazás. Legyen ez. Faszom. Ja, kaptam sok szart, mi? Ezek mind jobbak, bazd meg, érted? Hapci. Kurva nyert meg, bassza. Ezt felhúztam, mi? Aha. Plusz 7 assassin damage, plusz 9 assassin damage, akkor marad ez. De azért a 11-ért felesleges átvenni. Nope. Gyere, Sanyikám! Vigyázzatok, parasztok! Jön a szárnyas halál! Most menjen magától a ló. Úgyse tudom, merre kell menni. This area will be well defended. Milyen szép egyenletesen megy a ló. Come on. Did I tell you I almost lost my eye in the fight with the spark? We'll be watching you, Miss Dios. Pofád lapos. Figyelni fogunk, Mistios. Ezt figyeld! De nagy szemekkel figyelj, Edám, bazd meg, mert visszakérdezem. Óra végén dolgozott belőle. Este ki a szemed. Alexios, it's you! Phoebe! Bazd meg. You promised we'd see each other again, and now we have. I also said stay out of trouble. Which I have. Okay, almost out of trouble. Baszod. How did you even get here, Phoebe? Well, I did make some drachmi working for Marcos. Baszod. So you paid someone to bring you to Athens? Not exactly. Phoebe... I needed a drachmi for when I arrived. I couldn't use it all to leave, and I didn't want to wait any longer. So I sneaked on a ship. Don't worry, nobody saw. I just can't believe you made it. I don't remember much of Athens from when I was a baby. But every once in a while, something feels familiar. It's nice. I can't believe you're here. Me either. I can't believe we both made it to Athens. It's so much different from Kefalonia. But what are you doing here? I'm here to get you ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So, you somehow work here? For Pericles? No, for Aspasia. Mit? How is it you're working for Aspasia? Well, I did get into a little bit of trouble after I got to Athens. I may have been a leader of a small group of orphans that tried to cheat Aspasia. We didn't know it was her, though.
And you convinced her to hire you? No, she asked me on her own. Baszod. That was lucky. Azért beszarás ez a kis csaj. I don't understand why I have to change. It's just what you do here. I felt weird at first, but you forget about it pretty fast. And my weapons? Don't worry, I'll take care of them. You don't want to scare people in there. Dehogy nem. Well, I think I'm ready to go in. You can't. Not like that, anyway. The Athenians like it best when you try to fit in. But don't worry, I have just the outfit for you. Rámadsz valami undorító szart. There's no way I'm wearing that. But if you don't... I mean it, Phoebe. You have to leave your weapons here, though. Fine. Picsába. Elvették a fegyvereimet és bassza meg a ló. Don't say I didn't warn you. Is that everything? You're all ready to go in. Don't worry. You've done scarier things than this. I'm struggling to think of any right now. Are you sure I can't keep just one weapon with me? No weapons. Most miért úgy sétált Alexios, mint aki bokáig fosta magát? Szoszi. Here, Alexios. The mighty mercenary and traveler has finally made his grand entrance. Only slightly late, too. Herodotos. Athenians have no problem letting me know when I'm not welcome. It's a relief to see your friendly face. Don't let the company here tonight intimidate you. Nem tudnak. Pericles is no king. He needs these guests to love him so that the people love him. And they, in turn, need Pericles. You're no different from any of them. Király. Do you really think these people will help me? Perhaps your individual fashion sense would get their memories working. Now then, let me introduce you to everyone. They may not look it, but this Valahol eltűnt az holds the way to FPS. the future on the Elvitte tip a of madár. their opinionated tongue. Sophocles and Euripides. Sophocles és Euripides. Two of the most celebrated playwrights to date. No one can Sophocles-t a mai napig utálom egyébként. They appear to be locked in some kind of intellectual struggle. Annó suliba kellett olvasni egy pár ilyen művét. Of all things, comedies, Euripides. It looks more like a lover's quarrel to me. Hermippos has also written his fair share of comedies. You should drink more. Lately, his attitudes have garnered him more notice than his works. However, the fellow beside him, Protagoras, is a sophist worthy of as much praise as the great Socrates himself. Inviting Socrates seems like a good way to ruin everyone's night. I'm surprised they would let him in the door. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. And the poor thing gesticulating like an ape is Thrasymachus. Azok a nevek, geci. If you listen closely, you'll notice he and Socrates are actually arguing the same points. But the wind from his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. Érted, így kalimpál össze-vissza, állandóan. Oh, he never attends his own parties. Which reminds me, there's something I need to get his help with. Vile Socrates, always appearing where I least expect him. Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alcibiades, this is not a time for jealousy, but for love. Ez hülye és buzi? Vagy... Jó, mondjuk itt vagyunk Görögholmba, bazd meg, tehát itt ami lukat látnak, rámennek. Let's not use Alcibiades as an example. Be good and don't drink too much. So... De mekkora király már, bazd meg, hogy ilyen tálba kapják a bort. Így fogom én is. Az biztos.
This is going to be a long night. Parties should be about vomiting up blood, not vomiting up poetry. These people are so clean. Partiknak arról kéne szólni, hogy vért hányunk. Then just focus on why you came here in the first place. Thank you, Herodotus. Now, if you'll excuse me, Pericles is here somewhere, and I need to prepare him. If he's alone, I'll tell him what your sister said. Agreed. Pericles needs to know. I'll stay here and look for clues. I hope they know something about your mother. Ja. Hát, ha. Me too. Yes, you come and talk to this infuriating air-bladder. I've had my fill. Perhaps later. First, explain to me your point again. And so it isn't the rich and powerful, but the gods who are the source of justice? What? No! Have you been listening to nothing I say? Bazd, megsügetülök, mindenki óvégatni pofázik. I only use these terms, war, gods, civility, etc., in context of what we can observe. I can see soldiers fighting, sure, but does that really bring me any closer to understanding war? Amistios? At this party? Well, at least you're someone new to talk to. Sure, we can talk. What about? Before Protagoras changed the subject, we were talking about the next great leader of Athens, Cleon. I'll change the subject again. I'm looking for someone. A Spartan woman. Spartan? Hopefully she's dead in the gutters. It's better than those mongrels deserve. Nagy szájba basszalak véletlenül. If you found the woman, even if you saw her with your own eyes, would you believe her existence to be true? Ez most részeg, vagy hülye, vagy mindkettő? If you don't want to discuss that, then what? This has been useless. Here. Szoztok, köcsögök, veled is érdemes volt beszélni. Amistios in Pericles' abode? I never thought I'd see the day. You must have seen me doing my impression of Hermippos. I call it the dejected weasel. Tell me, what does it think? Did you just call me it? Watch your mouth, Athenian. It speaks, and so feisty too. Sometimes I wonder if I'm doomed to be the only young and beautiful thing here. So, what do they call you? Ó, mindjárt véletlenül szájba baszlak. I wouldn't peg you as an Alexios, but never mind. I'm Aristophanes, and this man is Euripides. Oh, go on. Introduce yourself. Ciao, szerintem ki van állva a fejéből, bazd meg. For a playwright, you're not much for words. Good men lead quiet lives, as old Euripides likes to say. Don't you, Euripides? Ha mondd már el még egy mondatba 6-szor a nevét. Euripides. Now, if you'll excuse us, I was just about to dazzle this old dog with my impression of Pericles. I call it the wooden board. The man is your host. Under every stone hides a politician, I always say. And Pericles is no different. Kiégek ezeken, bazd meg. No jó, téged most felbasztak a gyilag. Here? I suppose they've sent you to mock me for my fight with Euripides. Mi mondod, bazd, te egy gazdag, arrogáns seggfej vagy. Spare me. I'm only looking for clues to help me find a Spartan woman. A Spartan woman in Athens. Sounds intriguing. Though, if you expect me to notice someone other than myself, you expect too much. Igen, ezt várhattuk el Szopnikésztől. He's the second most worldly man here. That pediculous, xanthodontus exophthalmic Morsov.
but he doesn't talk without a drink. I have no idea what that meant. No, you don't. So, we get him drunk, and he talks. He sounds more Argiv than Athenian. Impressive, foreigner. Euripides is from Argos. All right, if nothing else, this party could use the help. Érd, ennyiből megvan, hogy mint hogy Argoszra jött volna, nem ír alkoholista geci. Argosz az a görög Írország. And I'll slip away unseen. You're awfully worked up over Euripides. You sure you're just friends? I'm never just anything, foreigner. Though I confess, Euripides and I hold a bond deeper than brotherhood. Why he slams it with a banal young plaything, Aristophanes, I will never know. I'll get the wine. Wonderful. Now, if you want some friendly advice, Aristophanes cannot stand sweet wine. I've seen what it can do to him. Absolutely, horrifyingly delightful. It wouldn't be a party without someone losing their stomach. I'll let you know if your plan worked. Akkor most be kell baszatni mindenkit. Ó, szia kicsi szívem. Veled beszélek most. Aspazia vagy ki a facom? You shouldn't be in here. What do you want? I'm here for your sweet wine. Yes, take it. But get out of my kitchen. I'm very busy, you know. You know. Miért fast item az olívaolaj? Mindegy. Arista köcsög! It's come back for more. Care to see my Itt a impression of kurva anyád. Protagoras? I call it the flapping bladder. I'm sure he wouldn't. When I need to relax, I start a fight. For you, though. Quickly, bring him some wine so that he might say something clever. After my argument with Sophocles, I think I'd rather keep my head clear. You and Aristophanes could both use a drink. Let's play a game. A competition? Basszunk be, mint az atom. Wonderful idea. Euripides seems quiet, but he never turns down a challenge. Well, if you brought us some wine, I wouldn't be opposed to showing this young one how we Argives drink. Let's conjure Dionysos, shall we? Basszunk be, mint az atom. Ezt már szeretem. Na, tetszik a játék. This is pure swill. Amateur. In my day, this would be considered nectar of the gods. Another round! Ennyitől, bazd meg, már fekszenek, alszanak, vagy mi? És ez a kancsóhoz nekem kellene. Nekem elég lenni így egyedül időre. I can hardly stomach this pig's piss. I could outdrink both of you with one hand. Let's have some more! You ready for another? Most bebasszhatjuk őket, aztán elkezdjük kérdezgetni, meg külön kéne szedni, tehát Aristophanesnek el kéne húzni a halál faszára. This wine is terrible. You, I like you. Who brought you here? I brought myself. I'm on the trail of a woman who fled Sparta a long time ago. Fled? Why? Te menj már innen a faszomba. She had no choice. She fled to heal a broken heart. Euripides, write her into a play. I've heard Spartan mothers Köpte a go bort, to bazd meg, úgy szájba verném. Sanctuary to beg Asclepios for his divine pity. I should know, it's my home. After what she went through, I'm not sure she would trust priests. Then she sought my friend, Hippocrates. He's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos. If she went to him for help, there's no doubt he'd have given it. I love getting drunk and singing. Come back if you want to sing with me. I'll think about Szarjás ünt. Hippocrates in Argos. Here I come. Arra fele van egy küldetés. Someone's being hurt. Open
Ez kebabos, vagy mi a faszom? Oh, don't mind her. She likes to watch. Mit csinálsz? Look at you. Such authority. Azok meg ott állnak a háttérbe. Figyelj tőled, beszélgessetek, én csajt levarrom, jó? Has taken such an interest in you. Did you come to join us? It sounded like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to distinguish between sounds of pleasure and pain. Had I known you were going to knock, I would have left my door wide open for you. Okay. I only came to this symposium to find someone. Sounds like we can help each other then, doesn't it? You fetch us a bit of oil, I help you find who you're looking for. Maybe they're in here. Hát meglepődnék. She's not in there. I think I'll check all the same. I come bearing gifts. We're saved! Today, these women grieved for their sons, and these men worked the wall. But tonight, we forget all of that. Let's have some fun! Ez ilyen orgia, vagy mi a faszom? Care to join us? Na várjál. Azt mondtam az elején, hogy mindenkit megpakolunk. Most... Ha belemegyek, akkor... Alexios lenne a... Hogy mondjam? Alexios lenne az input, vagy az output? Tehát az adó, vagy a befogadó? Tehát, hogy kíváncsi lennék. Mert hogy hát... Basz meg! Tehát engem csak az érdekel, hogy most őt pakolnák segbe, azt 2 napig nem bírna lovon ülni, vagy... Vagy hogy ő csak osztogatná a dolgokat. Jó. Akiktől néztem bármiféle streamet, vagy ilyesmit, erről mind inkább azt választottak, hogy ne legyen, úgyhogy kíváncsi vagyok, mi van akkor. Maradunk annál. Amit lehet, megmászunk. Vagy akit lehet, megmászunk, úgyhogy... Hú, bazd meg. Görögök! Mindenkit megkúrnak, hajrá! Time for some fun. You'll have to help me get out of my clothes. Gladly. If you like, we can feed them to the god. A ruhámat. Hülye vagy? Bazd meg. Oké. Pénzt nem adsz, Now it's köcsög. time for you to help me, Ali. I'm looking for someone. All business right until the end. I like that. Focus. I'm looking for a woman who fled Sparta a long time ago. Ellie, érted? Sparta. No one flees Sparta. But let's pretend she did. If she were stupid, she'd be dead. If she were smart, she'd do what Aspasia did. She'd earn her independence. The smartest and most resourceful women I've ever met have been in Corinthia. Pietera. I've heard they play some sort of role in Corinth, but I assumed it was the same as any other city. Oh, no. These women are unlike any other you'll meet. A force, and the only ones there with any smarts. Ali! Come back inside! Ooh, the celebration continues. When you reach Corinth, find Anthusa. No one goes in or out of the city without her knowing. Until we meet again, warrior. Anthusa. Ajtó zárva azért. It's not much, but it's a start. Na, legalább lett info.
Ja, persze, az még Szophoklésszel kell beszélni. Mert utána bebaszhattuk a népet. How's Euripidis? Drunk, I hope. Yep. You can stop hiding in here. Euripidis won't notice you coming out. He won't notice anything. Hiding? Heed this. War has come to Athens. First they take our homes, then they take our heads. I intend to be found with at least my dignity intact. Or what's left of it anyway. If you see Pericles, tell him I said thank you for another colorful evening. Colorful evening. Here comes one who claims to value drachmae over the noble path that leads to knowledge. Like I told you, knowledge can't feed me. But the mind must be fed as well. You really intend to use this young destruction to avoid the point being argued? If you've been arguing this long and you haven't agreed yet, just give up. We're discussing the nature of rulers. We're better to do so than here. I'll ask you the same question I asked Thrasymachos. Would you agree that the act of ruling is an art? It is an art, as all worthy undertakings are. That is not up for argument. Yet, medicine is for the betterment of the patient, and not the physician. Carpentry improves the building, not the builder. Then, is the art of ruling not for the betterment of the ruled rather than the ruler? Don't be absurd! I've seen enough of the world to know that there are no just rulers. Even Pericles is self-serving. Is a Spartan general who brings order to his troops, thereby saving his own life, self-serving? I'm not sure that's the case. Ruling a city and fighting in battle are different things. By practicing the art of war, doesn't the general guarantee some of his troops a ferry ride to Hades, when a swift retreat would save all their lives? You just said a general isn't self-serving when he brings order to his troops. Then you said he is self-serving because retreating would save the lives of his men. What are you trying to say? I never tried to say anything. Ez a baj, bazd meg, hogy minden csak össze-vissza beszélt. I said the words, but I didn't say anything at all. I only attempted to gain your view on the matter. Ugyanígy vagyok vele én is. Aspasia. Csocsi. Így, de szép vagy, more. Összekenném az arcodat a faszom, akarom mondani. Nagyon jó az a ruha. Jó a zene is. Mondom, valóban eltűnt az FPS, bazd meg. Elmenekült. I couldn't help but notice your talent for debate. Well done. Socrates is an interesting character. Shoot a fasz, ne hát Ah, Phoebe. Pericles has retired to the balcony already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none. I can go get him, and Alexios can help. Everyone listens when he talks. That'll be fine. Run along. Alexios will be right behind you. Yes. Now, allow me to introduce myself. My name is Aspasia. Aspasia. I had to go to great lengths to cover up your work in Megaris. Your spies have been watching me. I knew you people couldn't be trusted. We do what we have to survive, and there's no shame in de geci, rámegyek arra, hogy megfigyeltettél engem, és nem arra bazd meg, hogy soha nem bíztok senkibe, köcsög. Fit in?
Fancy clothes wouldn't help me fit in. Your Athenian hitons are strange to me. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now, and do it discreetly. I'm searching for a woman who fled Sparta with her child years ago. I was hoping you might help. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos. He's a good man. If you find a woman named Agathi there, do let her know Aspasia sends her regards. What else? Sends her regards. Alcibiades gave me the name of a woman in Corinth. I'm sure he did. My dear friend, Anthusa, is the only one I know who's enjoyed a life in Corinth through legitimate means. Mostly legitimate, anyways. That's all I have. De majdnem teljesen legális. There is another option. In a former life, when I needed something done or someone found, I contacted a friend. An admiral of a sort. What's his name? Her name is Xenia. Xenia, When we last spoke, Passa. she was in chaos. A word of caution. When you go to her, be on your guard. Sea life makes a monster out of most people. Thank you, Aspasia. When you're done, Admiral, return here. Together, we will find who you're looking for. Now do me a favor and get Pericles to come down here and greet his guests. Rögtön, viszont előtte egy gyors bőszünet, és aztán folytatom. Mert muszáj. Na. Folytassuk. Vajon nem tudok csak úgy felmászni. De hogy tudok, bazd meg? Nem erre? Bocsi. Kibaszott lépcső, itt van. Pericles, baszódj meg, gyere le. Ne itt fenn verd a faszod, gyere le. Öröd itt fenn a faszodat, bazd meg. Lenn meg mulatkoznak a népek. Csőszeni, mit piva, mit piva? Alexios. Mely nagyba a demokrácia, meg minden bazd. Recall sending for you, Mystios? Phoebe shouldn't have let you in here. Na, a fász köcsög. Persze. Phoebe did nothing wrong. Aspasia asked her to let me in. Of course she did. I can't say I'm thrilled about going down and speaking to Hana. everyone. Ha még a végén túl jó lenne itt a Twitch, ugye bazd meg itt a izékkel, a fürdős streamerekkel, meg ilyenekkel. Ugye én is kirakom a csöcsömbe.
Bőlök egy vödör vízbe török. Nagyon jóban. Na te meg ezzel jársz fel ide, geci. Nézni itt a izéket. Fürdősós kurvákat. Your life is in danger. Yes, Herodotus was saying. This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. My true concern is Athens. Hát de jó, de hát aki ilyet csinál, az meg annak egy az összes tulajdonsága ott van a képernyőn, tehát látszik is. Azért aki ilyen izéket, ilyen fürdőről, meg ilyesmi streameket csinál, az meg annak az összes tudása ott is van. Tehát az összes jó tulajdonsága a teste, kész, tehát. The Spartans aren't your real concern, Pericles. The cult is coming, and they're bringing their strongest weapon. Listen to him, Pericles. The Spartans are immediate. A cult's threat is ambiguous. I'm related to one of the cult members. De miért kéne azt nézni? Mondd már meg, egy csaj, aki ott van neked bikinibe, és érted, és csak állandóan bemondja, hogy izé... mi a faszom, hogy közt a feliratkozás, felírom ide a combomra a neved, meg faszom tudja, mint hogy bazd meg konkrétan neten van a pornó, tehát végtelen mennyiségű pornó, bazd meg. Lehetne azt is nézni, hogy tényleg történik valami, nem csak egy fogyatékos hülye picsa. Áll a kamera előtt, itt száll a bikinin, bazd. Jaj, köszi, jaj, nagyon jó, oda jó, sziasztok. Hova kell menni? Ez az baj, de az a baj, hogy van aki, tehát van akinek ez pont, nem tudom, tehát ennyire idióta, ennyire nem látott életében nőtt, bazd meg, vagy valami, hogy neki már ez ér valamit, vagy nem tudom, tehát neki ez különleges, vagy ennyire nincsen, ennyire kell neki ez a visszacsatolás, vagy valami, hogy úristen, de jó, ha küldtem neki $60,000, bazd meg, és végre bemondta a nevemet, hú, hát most én különleges vagyok, de hogy vagy, bazd meg, senki nem vagy. Ez olyan, mint az ilyen OnlyFans-es, meg ilyesmi izéknél, vannak, tudjátok, ezek a nagy rajongók, annyi ilyet látni, bazd meg, hogy tehát vannak ezek OnlyFans-es izék, már egyre többet látni, hogy hú, találkoztam a legnagyobb adományozómmal, legnagyobb rajongómmal, és mutatja, bazd meg, érted, tényleg több $10,000 küldött neki random csajnak, bazd meg, egy full random, tényleg. Tehát random városban random csaj, aki úgy döntött, hogy interneten akar kurválkodni, és akkor küldi neki több $10,000, bazd meg, és aztán jaj, de jó, hát de kedves, meg és nem lesz semmi belőle. Tehát nem lesz az a vége, hogy ezek lefeküdnek, vagy összeházasodnak, vagy valami. Semmi! De csávok kidobják a rengeteg pénzt az ablakon a semmire. Azért, hogy valaki magukról képet csináljon. Ennyi. Tehát lényegében az OnlyFans egy NFT. Ha belegondolunk, a kb. Tehát igazából konkrétan kurva sok pénzt adsz ki egy képért, a videóért, amivel semmit nem tudsz kezdeni azon kívül, hogy ott van. Ugyanúgy más is megkaphatja, ugyanúgy használhatja bárki, ugyanúgy megnézheti, és ugyanúgy ráránthat. Semmi különlegessége nincs. Annak, hogy te fizettél érte még, mert más is fizethet. De még lassan pippantja, semmi, bazd meg. I've had enough Athenian hospitality to last me a lifetime. You get used to it. It's De hát nice. jó, hát igen, annyi. What are you going to do még now? benne van az is, hogy... Hú, bazd meg. Hát tudja a faszom. Korinthiába megyünk. I've heard about that place from Alcibiades. He says you don't go there to talk. Alcibiades says a lot of things. He sure does. Before you go, I heard something from Aspasia. About Kefalonia. What is it? She said there was some sort of plague.
You don't think my friend, the blood Ja, fever? hát igen, ez volt az elején, hogy akit megmentettünk, az beteg Whatever volt. happened on Kefalonia isn't our fault. I'll go myself and find out if this plague even happened. Okay? Okay. Thanks. I knew I could count on you. Tehát tényleg ezek akkora gyökérség, bazd meg. Na, ecsében, de jó. Not going to beg to come along this time? Nope. I'm happy here. And this isn't Kefalonia. That means you'll be back. That's very true. Mi egyszer vissza kéne menni Plus, I really Kefalóniára és like working for körbenézni. Aspasia. She says she has a mission for me. Hát mission? I'll see you soon, Phoebe. Bye, Alexios! Cső. Cultist Clue. A jó? Na nézzük a kultistákat. Ja, így nem mutatja, csak így. Erre lett clue. I swear on my life, any lives I will take from others, I will not fail the cosmos again. Ez 17-es. Ezt éppenséggel meg lehet növelni. Jó. Na, kvattak. Az elő volt itt szopnikész, meg farbatosz, meg ezek. Igen, Hippokratész. Korintia, bazd meg. 17-es szintű vagyok, annyit akar, hogy itt az a köcs, bazd meg, ez meg 19-es. Kurva nyert meg, bassza. Akkor viszont a fikut. Ezt 3000 méterre. Várjál, nézzük meg sorba. Ja, Chaos meg itt van a szomszédba, bazd meg. Island of Misfortune. Ez tetszik így eddig. Kellemes. Igen. Baszod anyád. Elmenni van, aha, itt mutatja. Baszod. És hol mutatja a küldetést? Ja, itt lent valahol. Ja, itt van. Ó, az király. Na jó. Az. Nem Attila volt ott, Attika. Az a falu neve. Na. Ezt ennyi nekem elég is volt mára. Itt átreverölök meg. Ezt annyi. Korintiával folytatjuk, ott megnézzük a dolgokat. Aztán mi lesz, ami lesz. Jó, a harmadik, az nem is tudom már hol volt, de... Majd mindegy.
tölts már be, bazd meg! Az Arrow Master Ability-t kell összeszedni majd. Ez fix. Na. Menü. Mondom menü. Gyors mentés. És akkor title screen. És akkor már ennyi volt a görög honban a kalandozás. Haladtunk a sztorival. Hát nem sokat, de haladtunk. Azért only sztorizás volt most egyébként. Most nem volt nagyon melléküldetés. Cumó. Úgyhogy a legközelebb folytatjuk valamikor jövő héten. És hát akkor legközelebb találkozunk. Addig is mindenkinek kellemes eseket, éjszakákat, napokat, álmokat, és mindent is. Legyen nektek szerencsés, puszi a pozitokra, csók a családnak, metál legyen veletek, legyetek jó kis szobatiszták és egyéb jó kívánságok. És hát akkor minden jót néktek, ugye egy ifablatónyi boldogság, meg egy teszkószatolni örömkísérő utatok. Legközelebb találkozunk, addig is a viszonthallásra. Sziasztok!